ugyancsak megismerkedünk egy Pistamix családdal, családtagjával, az úgynevezett Super Pistamix-el. Ami azt jelenti, hogy a pellet Pistamixet már ismerjük, így ezt félre is tettük. A Super Pistamix jön hátra, aztán van még az erős Pistamix, meg a vajsavas Pistamix. Ugye, ezek egyelőre ma nem kellenek. A Super Pistamixet fogjuk ma használni. Ami azt jelenti, hogy én egy kisebb adagot bekészítettem, mert az 1 kiló, ez meg egy fél kiló. Nem kell nekünk ma annyi. Kicsit erősebben fúj a szél, mint ahogy gondoltam. Tünk egy kis vizet, ez a tóvízből hoztam. 2 deci víz. Nem tudom most mennyit kell, mert... jó, 2 deci víz a fél kiléhoz. Ha kell még egy kicsi, akkor majd öntünk rá. Már ragad is jó. Ezt nem kell leszitálni, ehhez nem kell semmit adni. Így, ahogy most van, ez már kész is van. Ráteszem a tetőt, és mindjárt csináljuk is. De ami a fő dolog, láttátok már nálam a csalis dobozokat, hát van itt nagyon sok fajta pelletek, de én ma a építkezésről hoztam szigetelő anyagot. Ez a legolcsóbb csali anyag. Ebből letörök egy szemet. Ez nagyon, minek is mondják ezt, nyugdíjas pénztárcához való. Ezt az egy szem hungarocell-golyót, ezt a fehéret, tüskére vagy a horogra, de most úgy látom, hogy tüskén van fönt, felszúrjuk ide a tüskére. Így. Felszúrjuk a tüskére. Az egyik botomon kosár van, a másik meg metód. Közelebb hozom, hogy tudjak csalizni. Mivel az anyagom már kész van, pillanatokon belül kész van, tehát itt nem kell várni, meg 10 perc, 20 perc. Fél literbe beleteszed a 2 deci vizet, és kész az anyag. Tessék. Én még annyit szoktam csinálni, hogy így megfogom, és így ide belehúzom. Így. Így belehúzom, és már mehet is befele. Na, elég szépen bevitte, és látjátok, hogy ezzel is így megy. Na, ki is fújta a kezemből a szél. Puki, kapd el! Csak a fehér hungarocell-golyót. Nyugdíjas pénztárca kimélős. Így. Tessék. Szépen tapad. Szép. Ja, megmutatom nektek, mindenki akváriumot tesz ki, és abban mutatja, hogy bomlik, mind bomlik. Hogy füstöl, így füstöl. Hát próbáljuk már meg ezt is, hogy működik. És a csali benne van. De ez nem akvárium, elloptam anyától a hűtőszekrényből az zöldséges kis ládát. Úgy. És akkor megnézzük, hogy mit csinál. Nézzétek meg, leért, és már jönnek is fölfele a kis buborékok. Oldalról megnézem, hogy látnia. Egy kis idő múlva szépen itt széjjel bomlik. De már én a szememben látom, lehet, hogy a kamerával nem látni, de már puffad, és mindjárt megindul. Tóban azért másképp van, ott azért van egy kis mozgás is a vízbe, főleg ilyenkor, amikor a szél mozog. Szépen megdagadt. Hát gyertek erről fölülről, szépen megdagadt. És hogyha oda nyúlok, mint hogyha halott lenne, és egy kis ilyen örvényt csinálok, és abban a pillanatban szabadulnak el a pelletek,
különböző anyagok, és már megy is úgy széjjel. Tehát ilyen terül-terülj asztalkám lesz. Meg is mozdult. Hopp! Áj, de zavaros lett. Hát nem nagyon látni. Nem nagyon látni, de pontosan az etető anyag fölött lóg a hungarócell golyó. Tehát most már oda megy, mert szét van terülve, oda megy a hal, szippant egyet, kész. Nem kell ide drága csalik, minek. Kapásom van. 2017. február 17-e van, és a Super Pista Mixet teszteljük. Körülbelül 5 perc telt el a bedobás után, és megjött az első kapás. A féket nyomtam vissza, hát elfújja a párnámot is, úgyhogy ez nem sikerült. Na, még egyszer húzzá rajta. Köszönöm, meg is van. Le is leakadt. Leakadt. Na, addig figyeltem, hogy csak meglett ez. Csak meglett ez. Az építkezési hungarócell. Látjátok? Ó, az a baj, hogy a másikon is kapásom van. Hát a hungarócellt fölvette. Hungarócell golyót fölvette. Ó, de szépen küzd. Hát ezek esznek. Hideg vízbe esznek. Mindegy, ennek szuperpista, pelletpista. Ezek esznek mindig. Na. Hát, azért csak fújjunk oda neki. Mennyi lehet ezen? 4-5 kilós. Na gyere! Gyere, fiam! Gyere vissza! Ó, mondom, majd húzgálom. Hoppá, de ez hoz egy szereléket is. Úgy látom. Ezt. Igen. Összeszedett valamit. Szép, jó van. Sportos hal. Öszik, ha nem öszik, nem öszik. Én megmondtam. Vigyázz már onnan. Na. Azt mondja, hogy mi van itten, drága Istenem, mi ez? Na, először a halat szabadítsuk, majd utána meglátjuk, hogy mi ez. Az enyém egy kis szem műanyag kuki, ez meg két szem felfűzött kuki, és szakálhorogra. Pedig nálam ez tilos. Hát, értse az ember ezeket a horgászokat, mint az előbbi. Úgy látszik, esznek. Éhesek vagytok.
de gyönyörű szép kárász. Gyönyörű szép kárász. Jó. És a műanyag kukoricát. Megjelentek a kárászok is. Ez nagyon szép. Hát ez van vagy 10 kilós. Akkor foglaljuk a mai napot össze. A mai nap a Super Pista Mixet mutattam be, a keverést, ami annyit jelent, hogy 1 kiló Super Pista Mixhez 4 deci, 4,5 deciliter víz kell. Így tapad. Szépen tapad, de közben morzsolódik is széjjel. Ezek a hideg vízibe jó, a pellet Pistamix, a Super Pistamix és az erős Pistamix, ez a 3 ilyen hideg vízre is nagyon megfelel. A csalihoz, csalizáshoz én az építkezésről hozott Hungarocell táblából morzsoltam. Ez igen pénztárca kímélő, főleg a nyugdíjasoknak, funtért már ilyen kerek színeseket, de én legjobban a fehéret és a sárgát szoktam használni, a piros is van, de ez valahogy még nem jött annyira be. Mindazok mellett használhatunk hozzá kukoricát, tehát műanyag kukoricát is szoktam, borulás, úgyhogy még várok köszönöm szépen a figyelmet, nem vagyok valami nagyszónok, igazi jársági ember vagyok, egyszerű anyagokkal foglalkozom, és az Eldorado horgásztóra igyekezem, hogy erre kifejleszteni. Az, hogy már másik tavakon is működik, ez már úgy mondom, hogy habatortán. Köszönöm a figyelmet, legközelebbi viszontlátásra az erős Pistamixsel.